Sziasztok! Egy egyszerű kis adapter építését szeretném most bemutatni, amivel egy Quick Charge töltő kimenő feszültségét tudjuk állítani, ezzel gyakorlatilag egy univerzális tápegységet varázsolhatunk belőle. Kezdésként nézzük át gyorsan a kapcsolási rajzot. A rendszer alapja egy végtelenül egyszerű AT-Tini 13-as mikrovezérlő, ehhez kapcsolódik csupán 2 darab nyomógomb és 2 ellenállásosztó, amivel be lehet állítani a Quick Charge feszültségét. Ezen felül van még egy 3,3 voltos stabilizátor és a csatlakozások. A projekthez egy cikkből merítettem ihletet, mégpedig egy 2017-es cikkből, ahol valaki kikísérletezte, hogyan lehet egy Arduino-val egyszerűen megoldani egy ilyen feladatot, amit később meg is oldottak 3,3 volttal is, amit már felhasználtam. Az itt látható a könyvtár segítségével, ez megtalálható a GitHubon, de fogok róla betenni linket is. Egy ilyen kicsi és egyszerű projektnek a nyákterve sem túl bonyolult. Amint megjött a nyák a gyártótól, az alkatrészek elfoglalták helyüket. Az ilyen kisméretű SMD alkatrészek beültetésénél jól lehet ellenőrizni a forrasztást egy hátulról megvilágított erős fénnyel. Ahol erre nincs lehetőség a teliföld miatt, például az USB alatt, ott oldalról érdemes próbálkozni. És már is szembetűnő, hogy mennyivel jobban látszik. A program Visual Studio Code-ban lett fejlesztve, Platform.io segítségével, egy végtelenül egyszerű program, akárcsak a hardware, különösebben nem is térnék ki a működésére. Annyit megemlítenék, hogy 2 mód van leprogramozva. Az 1-es módnál plusz és mínusz 0,2 voltos lépésekbe tudjuk állítani a kimenő feszültséget, mind a 2 gombot megnyomva pedig 5 voltot tudunk beállítani. A 2-es mód annyiban különbözik az 1-estől, hogy itt csak fix feszültségek között tudunk lépkedni, 5, 9 és 12, a plusszal növelni, mínusszal csökkenteni értelemszerűen, a 2-t lenyomva egyszerre pedig el tudjuk menteni a beállított feszültséget, hogy a legközelebb indításnál az automatikusan betöltődjön. Ez azért jó ez a mód, mert kompatibilis a Quick Charge 2.0-val is, még a mód 1-eshez már 3.0 kell. Ennél a módnál fontos, hogy a feltöltés nem csak egy egyszerű programozás, hanem először formázni kell a memória egy részét, ahová menteni szeretnénk az adatot majd. Ehhez először ki kell venni innen a kommentet, most feltölteni a programot, majd visszatenni a kommentet, és ismét feltölteni a programot. Ezáltal leformáztuk a memória egy kis részét, hogy ne legyen ott szemét, így már jól fog működni a programunk, ha esetleg ezt a módot választanánk. Én az 1-es módot választom, ez kerül feltöltésre. Az ábra szerint összekötöm a mikrovezérlőt és a programozót, és indulhat is a feltöltés egy USB ASP segédeszközzel. Ezt lehet a beültetés előtt és után is, mint látható, én inkább utána tettem meg. A kimenő feszültséget ez a 7 szegmenses modul fogja mérni és kijelezni. Egy ilyen kis eszközhöz kis doboz passzol, úgyhogy jöhetnek is a mechanikai munkálatok. Irány a garázs!
komponensek megmunkálva, az alkatrészek készen állnak, jöhet az összeszerelés. Mivel a kijelző hozzá fog érni a nyák tetejéhez, el kell szigetelni a kettőt, nem lenne jó egy zárlat. Az USB felüli oldalon maga a csatlakozó rögzíti a nyákot, a másik oldal ragasztással kerül rögzítésre. A doboz összepattintását követően jól látható, hogy a DC csatlakozó helyét sajnos ki kellett vágni, ezt valamivel le kell fedni, praktikusan szigetelő szalaggal. Ahhoz, hogy az eszközünk működni is tudjon, szükséges egy Quick Charge 2-es vagy 3-as töltő, nekem most egy 3-as van, és látható az adattábláján, hogy milyen feszültség mellett milyen áramértéket tud leadni, ezt tudjuk kihasználni ezzel a kis eszközzel. Jöhet a teszt, nézzük meg, hogyan működik. A kimenő feszültség nem túl jól látszik kamerán keresztül, ezért bekötöttem egy multimétert is. Mint azt korábban említettem, a Mode 1-es program van feltöltve, emiatt 0,2 voltos lépésekbe tudunk lépkedni föl és le a minimum és a maximum között. A két gomb egyszerre lenyomására egyből 5 voltra ugrik a kimenet. A projektről minden infó megtalálható a videó leírásában, én viszont mára köszönöm a figyelmet, sziasztok!